Ciao! Addio! Addio! Ciao, come stai? Gránátok hisztük. Ott a gránátok. Nem volt közelebb kell. Ezt feltudtam. Valamit, hogyha danolna nekünk. Az őszi szél. Erre gondoltam, igen. Brazil, hagyjon végén, hagyjuk meg már is. Jó, nyugodtan, nyugodtan. Hát? Ismert lesz a számot? Ismer, persze. Várjál. 3 hulló meg egy fél, vártalak, de én ezt kettem, nem száll. Jön a mentő, elszállít. Te! Most már nem énekelek, mert iszok. Jó, nyugodtan, Jó, nyugodtan. piszok vagyok. Egy piszok. Piszok, mert piszok. Piszok. Egy piszok iszok. Ha. Mókás. De miért nem iszol? Az már. Egyre fontos, hogy a pillanat bodontos. Ne csak az időben, a szívünk nyárban. De én is voltam régen, várjál, már itt a felkelők, várjál.